Akkor beszéljünk egy kicsit a jövőről, és itt még megint azt tettem, hogy megnéztem, hogy az utóbbi fél évben mi volt a legfontosabb hír rólunk, és azt ki hogy hozta le. Mi tényleg további jelentős kitörési lehetőséget kerestünk az elmúlt években, és azt gondoljuk, hogy ebben egy nagyon jót találtunk. A 3TS Capital Partners egy nagy régiós befektetőcsoport részbeni felvásárlását és az Apple a befektetőcsoporttal való összeolvadást, ezt nyáron be is jelentettük, és ez meg is jelent a hírekben. Azért ennyi pikírtség még legyen bennem, hogy idéztem a nem fogja elhinni, mire készül Bajnai kormány pénzügyminiszter típusú címadást is, mert hogy ettől nem fogunk megszabadulni, de azért az első három az egy viszonylag korrekt leírása annak, amit csinálunk. Ezek közül az elsőt szeretem a legjobban. Stratégiai fúzió, az Oxo Technologies, a 3TS Capital Partner egyesülésével új piacvezető születik. 10 évvel ezelőtt, amikor megalapítottam a céget, akkor azt gondoltam magamról, hogy nagyon merész vagyok. Mert hogy alapvetően magánkezdeményezésből, magánbefektetői logikával gondoltam kihívni a hazai piacot, és gondoltam azt, hogy valami olyasmit fog felépíteni, aminek itt van létjogosultsága, és versenyképes lesz, és akár megállja a helyét a hazai versenyben. Ehhez képest tartunk 10 évvel később ott, hogy nem csak hogy tőzsdei cég lettünk, de lezártunk egy olyan nemzetközi felvásárlást, hogy valójában európai szereplők lettünk, nem csak hazai szereplők. Nem én választom ki őket, hanem kölcsönösen választjuk ki egymást. Szerintem a legfontosabb a közös értékrend és a közös világszemlélet. Egyedül nem megy, ez nem kérdés. Én mindig csodálkozom azokon a felmagasztalt sikertörténeteken, amikor bármilyen üzleti vállalkozás, egyéb más siker úgy van prezentálva, mint hogyha azt egy valaki érte volna el, amit egy valaki nevéhez kötnek. Én szerintem nincs ilyen. Az emberek hajlamosak egyébként a sikereket mindig túl nagy arányban saját maguknak tulajdonítani, és persze a kudarcokat túl nagy arányban mindenki másnak. Ez egy általános emberi tulajdonság, de ha az ember sikeres akar lenni, akkor nem baj, hogyha tisztában van azzal, hogy mi az, amire ő képes, mi az, amit ő csinált, és mi az, amihez sok mindenki másnak a közreműködése és a részvétele is kellett. Nekem egy ilyen izgalmas, érdekes, kreatív kihívás, hogy lehet-e piaci körülmények között ezekkel a tevékenységekkel igazából profitot teremteni. Az Oxo az nekem egy befektetési lehetőség és egy nagyon komoly szakmai kihívás is egyben. Nekem az Oxo lehetőség a fejlődés. Nagyjából ugyanazt próbálja Péter is, amit én, és ilyen szempontból előttünk jár, úgyhogy példával is szolgál, követendő utat is mutat, és rengeteget tudunk tőle tanulni is. Nekem ez munka és szórakozás. Üzleti értelemben nagyon különböző hátterű emberek, de értékrendben, világszemléletben meg nagyon hasonlóak, tehát hasonlókat tartanak fontosnak, hasonlókat képviselnek. Furcsa módon én azt gondolom, hogy ha közös halmazt kell megállapítani, akkor ez a leginkább definiálható pont, ami igaz a mi részvényesi körünkre, és természetesen olyan emberek, akik képesek egymásban bízni, és azt gondolják, hogy itt jó helyen van a pénzük. Az első csapattagokkal együtt szereltünk bútorokat, együtt raktuk össze a teljes irodát, együtt csináltunk mindent. Tehát nem specializált emberekkel indultunk el az elején, hanem vállalkozó típusú, bármiben kihívást találó emberekkel, és az első néhány évben egyébként ők voltak a tipikus csapattagok. De az ilyen emberek egyébként alapvetően önmegvalósítóak. Tehát az is teljesen természetes, hogy akikkel az első néhány évet csináltuk végig, azok közül már nagyon kevesen vannak itt. Nagyon sokan elindultak saját vállalkozással, nagyon sokan leváltak, és úgy gondolták, hogy aztán ők a sajátjukat akarják megcsinálni, és egyre inkább olyan csapattagok érkeztek be, akik pedig nagyon erősek a saját szakterületükön. Azért jó itt nekem dolgozni, mert részt tudok venni minden egyes folyamatban, ami mindig egy újabb és újabb megterhelő kihívás. Én azért szeretem ezt a pozíciót és helyet, mert szabadságot ad, és nagyon-nagyon igényli a saját kreativitásomat. A nemzetközi konferenciákon már rendre képviseltetjük magunkat. Az már egy első lépés volt ahhoz, hogy az Oxo brandet megismerjék a nemzetközi piacon.
Szeretném azt a hibát elkerülni, hogy saját magam különböző másolataival rakjam tele a szervezetet, mert akkor közösen követjük el ugyanazokat a hibákat, mint amit én egyedül elkövetnék. A csapat összességében tud teljesítményt nyújtani. Tehát egy vezető egyedül biztos, hogy semmire nem megy. Ez olyan, mint hogy egy ollónak melyik éle vágja a papírt. Hát egyedül egyik se. Befektetőink úgy szokták kezelni a mi fejlődés történetünket, hogy az első közös angyalbefektető céggel, a Power Angels-szel indítják, de szerintem az már a második lépés volt. Az első lépés az volt, amikor az Oxo Labs-ot, a most már inkubátor cégként működő cégünket megalapítottuk, és azt én először egyedül csináltam, vittem, illetve vettem be tulajdonos társakat, akik hajlandóak voltak dolgozni azon, hogy ez a cég elinduljon. De ez volt az első fázis. Az első fázis az volt, amikor lényegében garázscégként működtünk, és már akkor felkaroltunk néhány projektet, de az teljesen saját erőből, tehát ahhoz még nem vontunk be külső befektetőt, és más befektetőtársak pénzét még nem használtuk erre. Ez 2014-15 között zajlott. 2015-ben alapítottuk meg a Power Angels-t, ami már az első közös befektetési formánk volt, ezt lényegében más angyalbefektetőkkel, akikkel úton útfélen már találkoztunk, vizsgáltunk közös befektetési lehetőségeket, és aztán rájöttünk, hogy érdemes akár egy közös befektető céget alapítani. Nem csak tőkébe volt erős a Power Angels, hanem szellemileg is, szellemi tőkében is egy nagyon erős csapat volt. A Power Angels az a léte okán volt erős, mert nem nagyon volt másik ilyen, hogy ez teljesen piaci alapon üzletemberek összejöttek, és megnézték, hogy piaci alapon tudnak-e startup cégeken pénzt keresni. Ez volt az 5 év, amikor közös magánbefektetői pénzből korai, éppen induló projekteket felkaroltunk és vittünk piacra. És hál' Istennek ez egy olyan, mondjuk úgy, hogy aranykor volt, az az időszak, amikor sok pénz volt a piacon, kicsit könnyebb volt egyébként projekteket felnevelni és gyors növekedésre sarkalni. Tehát ezt a Power Angels-t 5 év után le tudtuk sikeresen zárni, viszonylag nagy hozammal, nagyjából a berakott pénz 4-szeresét érte a lezáráskor ez a cég. Természetesen a befektetés arról szól, hogy hasznot kell generálni, de a befektetés nem csak pénzről szól, hanem emberekről. Tehát amikor egy ügyet mi megcsinálunk, vagy legalábbis én filozófiám az, hogy itt én egy emberrel, egy csapattal hosszabb távra együttműködési szerződést kötök. Van egy csomó sikeres korai fázisú befektetésünk, ahol beszálltunk bizonyos értéken, és már bőven 5-6-szoros értékét éri az a cég, tehát hogy korai fázisú befektetésből is van ilyen. Hogyha most mondanom kell néhány példát, ahol a korai fázisba szálltunk be, a hazai iparágba ismert mondjuk a Comsignia, egy ilyen cég, ami egy önvezető autózásban használatos szoftvereket fejlesztő cég, vagy ilyen a Blue Colibri, ami egy HR technológiai megoldásokat fejlesztő céges belső kommunikációs platformokat biztosító cég. De van olyan is, amit mi átvettünk más befektetőktől, és utána szálltunk ki belőle nagyon jó hozammal, egyszerűen azért, mert mi létre tudtunk hozni olyan helyzetet, aminek eredményeként egy jó exitet lehetett csinálni, mondjuk a Gravity R&D nevezetű ajánlórendszereket működtető cég ilyen volt, amiből egyébként kifejezetten jelentős hozammal 2022-ben tudtunk még kiszállni. Alapvetően én nagyon sokat vállalkoztam, már elég fiatal koromtól kezdve, és az általában egy one-man show volt. Egyedül mentem, saját fejem után, és egy bizonyos szintnél megakadtam. És itt az időfaktor nagyon fontos. És szerintem ebbe az időfaktorba tud segíteni egy befektető, hiszen azzal a kezdő tőkével, amit belead az elején, azzal éveket tudunk ugrani. A Blue Colibri esetén az értéknövekedés abból származik, hogy mellettünk, illetve utánunk további befektetők jóval magasabb értékelésen szálltak már ebbe a cégbe. És egyébként a Blue Colibri is egy olyan cég, hogy nem 100%-os tulajdonosok vagyunk, hanem kisebbségi tulajdonosok, ami egyébként már önfenntartó, nyereséges módon működik, és így tud növekedni. Nem csak anyagilag támogattak, de szakmailag is a társaim lettek ezen a hosszú úton. Egyszerre érzem őket egy multitudással rendelkező befektetőnek, és egy családias, KKV szemléletű gazdának, akik segítenek mindenben, hogy jól gazdálkodjunk és jól működjünk. Nagyon sok olyan cég van a portfólióban, amivel nem olyan régen szálltunk be. Ezzel együtt nagyon ismertek, nagyon jó a teljesítményük, és mondjuk úgy legalább a sajtó felkapta őket. A Green Drops Farm ilyen egyébként, ott még nem tudunk exitről, vagy sok
további körös befektetésről beszámolni, de hogy a piac ismeri őket, és szereti őket, és nem kell sokat kérdezni, hogyha ilyen típusú céget akarunk keresni, akkor mindig rögtön a Green Drops Farm jön elő, mint egy példaértékű sikertörténet. Automatizált beltéri növénytermesztő farmokat fejlesztünk, illetve forgalmazunk, és ehhez szolgáltatásként a teljes működési oktatást, tematikát is biztosítjuk a partnereknek. Azért tartom ezt fontosnak, mert manapság egyre nagyobb probléma az, hogy milyen forrásból, milyen mennyiségben, milyen minőségben jutunk egészséges zöldségekhez és friss zöldségekhez, viszont a mi technológiánkkal ez orvosolható és megoldható. Az érdekes, hogy abban, amit mi csinálunk, abban egy közös halmaz van, hogy az újszerű, innovatív vállalkozás ötletekbe fektetünk be. Tehát mi olyan típusú vállalkozókat keresünk, akik most, ha bulvárosan akarok fogalmazni, akkor fel akarják forgatni a világot, azt mondják, hogy ebben az iparágban, amit csinálnak, az már lejárt lemez, régi a technológia, a megszokások vezérlik a régi cégeket, nekik van egy csomó új fejlesztésük, ötletük, innovációjuk, máshogy kell csinálni a dolgokat, és ők olyan megoldásokat fognak a piacra vinni, amivel teljesen felforgatják a viszonyokat, és majd ők fogják tudni az új és gyorsan növekvő megoldásokat adni. Nálunk ez a fő kritérium, és egyébként ezt bármilyen iparágban szívesen csináljuk. Az Oxótól azt kaptuk, amire számítottunk, amit szerettünk volna, és meg vagyunk elégedve velük, úgyhogy szerintem ez egy sikeres, hosszú távú együttműködés lesz. Az Oxónak a befektetése egyrészt igen azt is jelentette, hogy tovább tudtuk fejleszteni a piaci igényeknek megfelelően a megoldásunkat, a technológiánkat. Nemzetközi piacra is szeretnénk hamarosan kimenni, és bizony volt olyan is, amikor akár a csődtől is megmentett minket a befektetés. Mi nem csak olyan típusú befektetéseket csináltunk, ahol beszálltunk egy bizonyos értéken és kiszálltunk egy jóval magasabb értéken, hanem mi csináltunk olyan befektetéseket is, hogy beszálltunk, rendbe tettük a céget és nyereségesé tettük, ami után az a cég az osztalékot tudott fizetni. Erre példa mondjuk a szerver hosting szolgáltatásokat biztosító ServerGarden, amit úgy vettünk át, hogy ott egy jelentősebb rendrakást kellett csinálnunk. Alapvetően szerverekkel foglalkozunk, szerverszolgáltatást nyújtunk, end-to-end szolgáltatást, ami azt jelenti, hogy a pérszerverektől a szerver hostingon át egészen a virtuális szerver megoldásokig, kicsit ilyen cloud-szerű megoldásokig mindent nyújtunk. Ha ezt olyan csúnya angol kifejezéssel akarjuk ugye leírni, ez az infrastructure as a service, amit nyújtunk, és ez magában az, hogy miért fontos, mert hogy ma már nincs olyan cég, akinek nem kell IT infrastruktúra, viszont megint csak ma már olyan cég meg nincs, akinek ez helyben kell. 100%-os tulajdonosok lettünk a tranzakció végére, de ez a 100%-os tulajdonunkban lévő cég most stabilan nyereségesen működik, és osztalékot tud nekünk fizetni, aminek ugye nincs egy végső határideje, ez hosszú távon is egy nyereségtermelő cég tud maradni a portfóliónkban, tehát ilyen típusú sikertörténeteink is vannak. Ilyen 20% körüli növekedést értünk el árbevételben évről évre, közben a profitabilitásunk az pedig ennél látványosabban javult folyamatosan, mert visszacsatolva egy korábbi kérdésre, azért amiket itt rendbe kellett rakni, azoknak egy része profitabilitást növelt. Erre azt kell mondanom, hogy épp a kulcselemei hibásak ennek az állításnak. Egyrészt a kockázati tőkebefektető az nem konzervatív. Nincs még egy olyan őrült a kockázati tőkebefektetőn kívül, aki még nem bizonyított vállalkozásokba, ötletemberek kezdeményezéseibe képes ekkora pénzeket rakni. A kockázati tőkebefektető a legmagányabb, leghippibb, legőrültebb típusú befektető, akihez oda mennek néha pusztán ötletemberek egy 5 oldalas prezentációval, és arra is ad pénzt. Mindenki gondolja át egyébként saját maga, hogy a saját magán megtakarításából mekkora pénzt lenne hajlandó ilyen típusú helyzetekben odaadni. Amit először szerettem volna csinálni, az lett volna, hogy egy darab cégbe nagyobb mennyiségű pénzt egyedül én rakok bele. Ehhez képest befektetni egy társaságba, ahol összeadódok a többi befektetőnek a pénze, és azt utána egy jobban diversifikált portfólióba szórjuk szét, jóval kevesebb rizikó. A befektetések között valóban a kockázati tőkebefektetés egy nagyon nehezen, lassan megtérülő hosszú folyamat. Az is hibás feltételezés, hogy egy ötlet önmagában már óriási üzleti értékkel bír. Valójában az ötletről pontosan tudjuk, hogy az, ami mindenkinek van,
hogy milyen minőségű és milyen jó, az meg akkor derül ki, amikor valaki hosszú munkát és magas kockázatokat vállalva képes ezt végrehajtani. Tehát mi egyébként egyáltalán nem ötletembereket keresünk, és senkinek nem akarjuk az ötletét ellopni vagy elvenni, mert nem tudunk mit kezdeni ötletekkel. Mi komoly végrehajtási képességű, munkabírású, elkötelezettségű, vállalkozó típusú emberekkel tudunk mit kezdeni. És még azt is fontos hozzátenni, hogy mi nem tudunk úgy pénzt keresni, hogy azok, akiknek a cégével fektetünk, az ne keressen rengeteget. Pénzügyminiszter is azért lettem, mert annyit dumáltam előtte a nyilvánosság előtt. Tehát én már a tanácsadó szakmában is úgy építettem fel a saját üzleti brandemet, hogy szakértőként sok helyen nyilatkoztam, vállaltam a nyilvánosságot, vállaltam a kérdésekre való válaszolást. Úgyhogy nekem természetes volt, hogy ezt visszük tovább. Annak ellenére, hogy nagyon igaz, amit mondasz, hogy a befektetői szakmában a titkodózás az szinte az alapeleme mindenki üzleti tevékenységének, és én nem értem, hogy miért. Ahhoz, hogy az iparág fejlődjön, ahhoz transzparensnek kell lennie. El kell mondani a kudarc történeteket, el kell mondani, hogy mi nem sikerült ahhoz, hogy az ember utána maga is jó befektetéseket csináljon, meg másokkal is értelmes tárgyalásokat tudjon folytatni. Tehát ennek az iparágnak meg kell változni, és nem csak Magyarországon, hanem nemzetközileg, mert nemzetközileg is kifejezetten hibás gyakorlatok alakultak ki, és ebben nagyon sok veszteség, nagyon sok kockázat, nagyon sok leírás. Mindenhez dicsekszem szívesen, tehát a fejreállásokat is szívesen kibeszéljük. Én ugye viszonylag szenvedélyes fallabdás vagyok, és nagyon sokat játszom, és nagyon örülök minden mesnek, amit megnyerek, de tanulni abból tanulok, amit nem nyerek meg. Abból tudom, hogy mit, hogy kell máshol csinálni, hogy kell fejlődni, milyen hibákat nem szabad elkövetni legközelebb. Ennek a szektornak a különlegessége, hogy Magyarországon még alig ismerik, Nyugat-Európában egy picit, Amerikában pedig már egy nagyon jól ismert befektetési kategória, eszközosztály. A nehézség az, hogy az induló cégek túlnyomó többsége bedől. És egy startup, ha bukik, akkor minden pénzt veszít. Olyan nincs, hogy visszaadja a nagyját. Mi azok a szereplők vagyunk, akik rendszeresen beszélünk a buktákról, meg a bedőlésekről, azért, mert azt gondoljuk, hogy az nem csak szükségszerű része a tevékenységünknek, hanem olyan része, ami nélkül nem is tud jó befektető lenni egy jó befektető. Statisztikai törvényszerűség, hogy folyamatos, hosszú távú befektetési tevékenységhez hozzátartoznak a bukták, ráadásul ahhoz, hogy az ember a buktákat a szükséges arányban el tudja kerülni, ahhoz azokat fel kell tudni ismerni. Felismerni meg akkor tudja az ember, hogyha elszenvedett néhányat. Minden üzleti projektet megpróbálunk sikerre futtatni. Az, hogy nem mindegyik jön össze, és hogy melyik jön össze, azt nehéz előre tudni. Ha ezt előre tudnánk, akkor soha nem lenne bukott projektje a csapatnak, ami nyilván nagyon-nagyon jó lenne, de ez nem így működik. Sajnos előfordul az üzleti életben, hogy mind azt gondoltuk, a csapat is, az eredeti vállalkozói csapat is, meg mi befektetők is, hogy ez egy jó lehetőség, ez egy jó üzlet, ebben érdemes tőkét, időt investálni, de egyszerűen nem így alakult. Akkor mondok megint csak egy cégnevet, Liberatech, akkor abból mit tanultál? Liberatech az eleve kódoltan nem tudott sikeres lenni azon a költségen, amin előállítható volt ez a termék. Itt azt gondolom, hogy két dolgot tanultunk. Az egyik, hogy gyorsabban fel kell ismerni, hogyha valami bukik. A második, hogy annak ellenére az alapítóval most már le tudunk ülni, és nagyon jól el tudunk beszélgetni a kölcsönös tanulságokról, azért nagyon sok konfliktus volt ebben a válságos időszakban. Mondok egy másik cégnevet, hogy ott milyen tanulságot szűrte le. Ivánka ZRT, ott aztán tényleg voltak peres ügyek, rendőrségi eljárás, újságcikkek, szóval ott azért... Az Ivánkát azok után, hogy átvettük a teljes portfóliót, egy hónap múlva már felszámolási fenyegetések érték. Nem alakult ki normális együttműködés az alapítókkal, tehát az alapítók már olyan lelkiállapotban voltak, hogy mindenkit hibásnak tartottak, de főleg a befektetőket, tehát nem tudott értelmes együttműködés, egy közgyűlést nem lehetett rendesen összehívni és levezetett. Hogy miközben a Liberatechben pontosan tudom, hogy a második, harmadik finanszírozási kört már nem adtuk volna oda, és kisebb veszteségekkel is megúszhattuk volna, az Ivánkát nem tudnánk máshogy csinálni, ezt kifejezetten felelősségteljesen vittük végig, de már egy teljesen megromlott kapcsolatban nem tudtuk kezelni az alapítókkal való kommunikációt és együttműködést. Tehát a kezelt vagyonunk az folyamatosan felértékelődik, nincsenek nagyon leírásaink, tehát veszteséges befektetéseink. Természetesen ennek az üzletmenetnek ennek normális vele járója az, hogy vannak olyan befektetések, amelyek sikertelenek, tehát nálunk is előfordul, de az arányokat tekintve, a portfólió méretét
tekintve jóval kisebb mondjuk a nemzetközi sztenderdekhez mérten jóval kisebb ezeknek a leírásoknak az aránya. Még a felértékelődéseknek a száma az sokkal nagyobb. Mi egyébként, amellett, hogy a saját pénzünket berakjuk, amellett mások pénzét is kezeljük, és ezek a mások akkor fogják ezt a pénzt ránk bízni, hogyha elfogadják azokat a magas kockázatokat, amikkel mi dolgozunk, de ennek a magas kockázatoknak van egy hozamprémiuma, tehát ebben benne van a potenciál, hogy kétszámjegyű, euró alapon kétszámjegyű hozamot fogunk tudni produkálni a végén. Ebben a közegben elterjedt, hogy lehet, hogy velünk érdemes egyébként közösen befektetni, mert jól forgatjuk a pénzt, és sikeresen tudjuk végezni ezt a tevékenységet. Úgyhogy erre építve tudtuk megcsinálni a következő ugrást, ez az Oxo Technologies Holding megalapítása volt, már azzal a szándékkal, hogy ezt a tőzsdére vigyük. Most már hivatalosan is holland céggé váltunk, így ezeket a szabályokat kell követnünk. Úgyhogy szakmai kihívás egyrészt ezeknek a holland szabályoknak a követése, betartatása, kialakítása. Számomra az első nagy mérföldkő a tőzsdére lépésünk volt, az jelentősen átalakította a napi működésünket. Ezt követő nagy változás számomra a hollandiai kiköltözésünk, székhelyet helyezésünk. Itt megint teljesen máshogy kell dolgoznunk, mint eddig, más jogszabályi környezet, más adókörnyezet, más gondolkodásmód és más munkatempó, ami Hollandiára jellemző. Van bennük egy ilyen nagyfokú nyugalom, ami ránk kevésbé jellemző, ránk alatt értem, mint Magyarország. Magyarországra nem minden befektető jön szívesen, főleg az utóbbi években, és egy holland székhelyű cég, ahol a rotterdami székhely azt a fajta üzleti semlegességet tudja biztosítani, ami itt Európában a befektetők jó részénél elvárt. Ahhoz, hogy a legjobb cégeket megtaláljuk és a legjobb cégekbe be tudjunk fektetni, ahhoz pedig egy igen erős kapcsolatrendszer szükséges, mert a legjobb dílekhez csak kevés befektető fér hozzá. Ha valaki már egy kicsit jobban tud játszani, akkor abból, hogy indul el a labda, előre kiszámítja, hogy hol fog lepattanni a végén, és már eleve oda megy. Tehát ez egy nagyon tervezett, nagyon előre gondolkodós játék. Egy olyan, mint egy jó üzleti tárgyalás, mert egy jó üzleti tárgyalásnak is az a kulcs, hogy az ember tudja, hogy hova akar a végén elérkezni, és ne egóharcokat vívjon, ne vitába bocsátkozzon, hanem a végső célt szem előtt tartva irányítsa a tárgyalást, vagy hagyja a másikat is, hogy nyilván a saját szempontjait is érvényesíteni tudja. Mi 2024-ben elkezdtünk keresni ilyen lehetőségeket, tehát elkezdtük vizsgálni, hogy milyen más iparági szereplők vannak, akik időben felismerték ezt a fajta szükségszerűséget, és rájöttek, hogy itt össze kell vonni az erőforrásokat, és közösen kell dolgozni, és egyesíteni kell az erőket, és akár nagyobb piacokat is együtt kell próbálni tudni meghódítani. És hát 24-ben elkezdtük a tárgyalást a 3TS Capital Partners nevű, a régióban nagyon jó nevű, régi, nagyon jó presztízsű befektetőcsoporttal, és ugye tavaly év végén eljutottunk odáig, hogy közös megállapodásra jutottunk, amely megállapodás arról szólt, hogy mi részben akviráljuk ezt a céget, részben ők is beszállnak a mi tulajdonosi struktúránkba, és egy teljes összeolvadással aztán egy céggé olvasztjuk össze őket. So that's how it started, and obviously you exchange views, you exchange potential opportunities, and you see the similarities in thinking. Investing into serious companies that are maybe now small but can grow to become the market leaders in Hungary or expand to broader Europe or expand even to the United States or globally. So I think there was a shared idea that there are a lot of good companies and what they need is a lot of help and also a bit of money. Tehát egy szerencsés találkozás ez, mert ugye a tőzsdetagságot a startup finanszírozási know-how-t hozza a Oxo, és a 3TS a fejlettebb startup finanszírozást és a befektetői kapcsolatokat hozza, és a kettőnek az összhatása azt gondolom, hogy mindkét fél számára eredményt tud produkálni. A 3TS egy nagyon régóta a piacon tevékenykedő, nagy presztízsel rendelkező cég. Az, hogy ők
meglátták, ők hozzánk hasonlóan meglátták a lehetőséget a fúzióban, az azt gondolom, hogy számunkra egy nagy elismerés. I think he's a fair player, even if I think he cheated a bit in pool, but I have never seen this happen in business. So. Én úgy gondolom, hogy ez egy jó irány. Ugyanúgy, ahogy különböző agyakat összeválogatunk magunk köré, ha külföldi szakértelemmel bővülünk, attól egész egyszerűen nem tudunk kevesebbek lenni. Azzal, hogy a 3TS-sel való összeolvadás megtörtént, így az OXXO-nak, vagy az OXXO csoportnak most már egyre több fizikai jelenléte van Európán belül. Most már nem csak Budapest és Rotterdam, hanem ezen kívül ugye Bécsben, Helsinkiben, Varsóban, Bukarestben, és emellett Budapest és Rotterdamban van személyes jelenléte, és így úgymond egész Európát le tudjuk fedni ezekkel a személyes jelenlétekkel, és talán egyfajta hidat tudunk képezni így a nyugati és a kelet-európai befektető világ között, és tudunk segíteni nem csak a már most meglévő portfólió cégeinknek, hogy nyissanak a nyugati gazdasági világ felé, hanem hogyha találunk befektetési lehetőségeket, vagy jó befektetéseket itt ezen a területen, akkor nekik is tudunk segíteni a kelet-európai piacok felé való nyitásban és azoknak a megtalálásában. I think fairness is something that is very important, and to be honest about what we do and how we do things, but also the hard work ethic and knowing that without hard work, nothing will come to an end. Együtt zenélni mindig, és most már nagyon régóta, 2005-ben próbáltunk először, úgyhogy majdnem 20 éve zenélünk. Én azért ezt hobbiként űzöm, és nem olyan rendszerességgel, mint János. Lehet, hogy ez is látszik az arcomon, hogy azért figyelek, hogy ne roncsak és ne tegyem tönkre a közös munkát, de attól még hihetetlen kikapcsolt. Tehát az ilyen típusú tevékenység azt szerintem rengeteget ad ahhoz, hogy egyébként amit hétköznap fókuszáltan csinál az ember, azt is tudja csinálni. A nemzetközi tőzsdei bevezetése az OXXO részvényeiknek az egy további nagyon fontos stratégiai célkitűzésünk. Ezen fogunk dolgozni az elkövetkezendő hónapokban, meg azt gondolom, hogy években is valamilyen szinten. Ez azért is fontos nekünk, mert mi szeretnénk, ha ez egy minimum regionális, de akár európai szinten is jegyzett befektető társasággá tudná kinőni magát. Ennek az iparágnak van egy dilemmája, különösen ebben a régióban. És a fő dilemma az, hogy nekünk a globálisan legígéretesebb, legjobb innovációkat kell megtalálni. És ez nem egy olyan liga, aminek vannak külön nemzeti szűken vett lehatárolt területei. Tehát egy piacot átalakító innováció az mindig globálisan versenyez, és mindig mindenki versenytársa, aki a világban van. És a mi dilemmánk, ha már európai szereplőnek tartjuk magunkat, mert pedig most már szeretnénk annak tartani magunkat, az ugyanaz, mint minden más európai szereplőnek, hogy Európa önmagában megfelelő helyszíne ilyen típusú tevékenység végzéséhez. Európából fognak kinőni azok az innovációk, amik a világ jövőbeni sorsát meghatározzák.
Nem véletlen, hogy Európa általában sok dilemmával küzd, vagy sok belső gondolkodást folytat a versenyképessége, innovatív képessége, növekedési képessége kapcsán. Ennek a vetülete a mi iparágunkban is látszik. Tehát például a kérdés, hogy az AI fejlesztések, amik meg fogják határozni a jövő innovációit, azok milyen arányban lesznek egyáltalán Európában jelen, vagy mennyire az Egyesült Államok fogja dominálni, vagy mennyire nagy ázsiai piacok fogják dominálni. Ez nagyon jó kérdés, hogy mitől erős az oszló. Én azt gondolom, hogy a megkülönböztetés az a piacon általában egy fontos dolog. Nekem struktúrájába, konfigurációjába tűnik ki a többiből, vagy a többiek közül. Ennek ugye az az alapja, hogy ugye eleve most már külföldi központja van a cégnek, a másik, hogy itt az utolsó együttműködés vagy akvizíció kapcsán egy kicsit a profil is bővül, ugye a 3TS segítségével a private equity irányába, tehát egy eléggé komplex piaci alapú befektetési csoport alakult ki. Ez ilyen szempontból unikális Magyarországon. We would expect that there will be more exciting opportunities that we can do together with Peter and the team, and I think overall it's going to be a very exciting time because there are so many new developments happening, and for the foreseeable future I think there will be fantastic opportunities for all of us to do and help entrepreneurs to develop companies that will make a difference here in Hungary, in the broader region and globally. Maxot nem akarok, mert legyen hova fejlődni, szóval legyen egy 8 jó indulattal, hogy jövőre 9, és aztán még nem tudom, valamikor érjük el a 10-et, de abban az évben azért mindenki jó bónusszal zárjon. Úgyhogy most 8. Az elmúlt 10 évét egy 10-es skálán, hogyha értékelem, én azt látom, hogy azt gondolom, hogy elég szépen növekedett a cégcsoport az elmúlt 10 év alatt. 10. évfordulót ünnepeljük ma, úgyhogy mi mást adhatnék, mint 10 pontot. Hogyha ezt megkérdezed majd a 20-on, akkor remélem, hogy 20-as skálát mondasz, és akkor tudok egy kicsit följebb is menni. Erős 8-as. Van benne még lehetőség, távlat, de eddig is nagyon sok eredményt értünk el. Az elmúlt 10 évet 8-asra értékelem, mert nagyon sokat tanultam, fejlődtem és növekedtem. 10-es, meg minden egyes újabb és újabb kihívás sikerült teljesítenünk, bármilyen lehetetlennek is tűnt. Az igazság, hogy nyilván én tudok a legtöbbet erről a cégről. Tudom az összes tervét, tudom az összes sikerét, de tudom az összes bukdácsolást, azt is, hogy mi az, ami nem sikerült. Úgyhogy én nyilván egy mindenféle pozitívumot és kritikát is magával foglaló számot tudok adni. Ez együtt az én számom az egy 7-es. Én azt gondolom, hogy az elmúlt 10 évben egy 7-es osztályot legalább megérdemel. És tényleg azért, mert hogy azért 10 év alatt tőzsdei cégé válni, és a nemzetközi terjeszkedés első lépéseit is megtenni, és egy nagy nemzetközi növekedés kapujában állni, az azért mégiscsak egy olyan teljesítmény, ami inkább a felső sávba tartozó átlagot kell, hogy mutassa. Jelenleg azt a nem alacsonyan lévő lécet kell megugrani, hogy mi európai szereplők legyünk, és ha ezt megtettük, abban a pillanatban azzal a dilemmával fogunk küzdeni, hogy elég európai szereplőnek lenni. Vagy ezt a versenyt csak úgy lehet folytatni, hogyha vagy Ázsiában, vagy az Egyesült Államok, vagy mindkét helyen meghatározó jelenléte is van az embernek. Miközben magyarként és európaiként én valójában azt is fontosnak tartom, hogy ugyanekkora erőbefektetést fordítsunk arra is, hogy Európa meg ne legyen egy ilyen második ligának elkönyvelve. Érdekes és vicces sztori, hogy mindenki először arra gondolt, hogy én azt a bizonyos Oxford képviselem, aki az Oxford Tower-t szponzorálja London közepén, és akkor mindenki kérdezte, hogy én vagyok-e az a nagyon gazdag cég képviselője, és mondtam nekik, hogy még nem. Egyszer majd remélem, hogy mi is odaérünk, hogy olyan jómódú és gazdag cég leszünk, hogy szponzoráljunk egy egész hirdetést London közepén, egy torony tetején, de most még jelenleg nem azok vagyunk. Úgyhogy igazából vicces volt, hogy mindig így indult a beszélgetésünk, hogy sokan azt hitték rólam, hogy Oxo, mint máshonnan jövő Oxo, aztán amikor elmeséltem, hogy mivel foglalkozunk, akkor ez szerencsére fenntartotta az érdeklődésüket.